Ez nem igaz. Most ne. Ez készelve vagy. De miért éppen a legnézettebb héten? Ja, Istenem. Ja, elkezdték nélkülem. Ez jellemző. Ilyen az én formám. Tökéletes. Pont erre a lökésre volt szükségem. Pont erre. Köszönöm. Köszönöm. VKBV-TV. Vacak. Kókler, Bunkó, Vircsaft. Igen, ezek vagytok ti. Jól van, uram. Beszek hozzád. Akkor felej. Mondd el, mi a gáz? Mit kell tennem? Adj egy jelet. Vigyázzat, akadály. Segítened kell, uram. Kérlek, küldj egy jelet. Mi a... Személyzeti könyvelés, kreatív, destruktív. Én elmegyek. Rendben, de már itt van a góri. Ön nyilván Bruce. Már vártam magát. Rendben van, mi ez? Mondja, honnan tudja a csipogóm számát? Ó, én sokat tudok magáról, Bruce. Mindent, amit lehet. Minden, amit kimondott, vagy tett, vagy gondolt egyszer, ott van az irattárban. Egy egész fiókon van. Igen. Isten áldja. Hová megy? Egy kicsit nyaralok. Isten nem szokott nyaralni. Igaz? Vagy lészen? Mitől sötét a középkor? Maga helyettesít. 5 perc alatt mindent megoldhat, ha akar. Igaz? És láttál az úr, hogy ez jó? Hoppá! Nem piskóta, mi? Ez a menny? Nem, ez a Monteverest. Ez a sok hang a fejemben. Valami úri szeszély? Nem, azok imák. És ha nem intézkedik, fürgén felhalmozódnak. De ez csak zaj, egy kukkot se értek. Mert nem figyel oda. Nézzük. Imája jött. Csönnek 1.527.503 imája jött. Előbb kávét teremtek. Mindenki mindent tőlem vár, de nem veszik észre, hogy volna hatalmuk. Csodát akar látni. Tegyen csodát. Most el akar menni? Most már egyedül is boldogul. És ha baj van, kihez forduljak? Az már a maga gondja. Mindenki ezzel küzd. Nézzen az ég felé.